Sziasztok, Joanna vagyok, üdvözöllek a csatornámon. A mai videóban a kutyák és macskákat fogom folytatni, és meglátjuk, hogy mi lesz még ebben a részben. Előre így nem terveztem semmit. Ákosnak lenne kéne menni vécére, de pont ott van. Illetve ennie kéne valamit. A kutya kín van a hóban. Hát én amúgy nem látom, hogy bármit lehetne csinálni így a kutyával. Itt télen a hóban. Nem lehet vele a hóval játszani. Azért az sajnálom. Na jó. Stella elment aludni. Mert most, igen, este van, szóval jó lenne, hogy igazából aludnának, akinek kell. Hát, Daninak itt nem kell, ő inkább leült számítógépezni. Böngészi egy kicsit az internetet, hogyha jól látom. Ákos. Ó. Oh-oh. Kinő fel. Hát ez fura volt. A hang az megvolt, de nem történt semmi. Ugye az előző részben nőtt fel Mázli, úgyhogy lehet, hogy itt beakadt a hang még így utólag. Vagy nem tudom. Nincs neki kaja kirakva egyáltalán. Lehet, hogy... Ja, de van. Lehet, hogy ebben a hóban nem olyan jó ötlet, hogy kint vannak a kaja meg ilyesmi dolgaik. Jaj, ne, Mr. Bajusz! Jaj, ne! Mr. Bajusz, ne! Nem lehet megkérni, hogy ne vigye? Nem. Jaj, ne, Mr. Bajusz, jaj. Olyan régóta volt bennünk. Szegénykém, mert már nem éli meg a sorozatnak a végét. Hogy akinek nem volt egyértelmű, erről a sorozatról beszéltem, hogy ennek lesz hamarosan vége, mert tervezek még sorozatokat, illetve Sims dolgokat a csatornára, és hát jelenleg ugye nem férne el. Úgyhogy ennek a sorozatnak vége lesz. Mindenképp. Pláne azért, mert körülbelül majdnem, hogy ez volt az első sorozat a csatornámon, úgyhogy most már tényleg ideje váltani. Milyen szép méregzsák. Ha minden jól alakul, nekem is lesz egy méregzsákom, képzeljétek el. Hát reméljük, hogy jól alakul, majd úgyis meglátjátok, mert ha lesz, akkor tudni fogtok róla. Na, jól van. Tessék túl rajta. Nem lehet még visszakérni? Nem engedi valamiért az állatoknál, ez nem működőképes. Szegény kis Mr. Bajusz. Ó. Igen, emlékszem, amikor kis cica volt. Hova tegyelek, Mr. Bajusz? Szegényként. Habár, hogyha itt hagyjuk, akkor visszajön, nem? Aha, hagyjuk itt. Jó, hagyjuk ott, és akkor hát, ha visszajön még Mr. Bajusz, és láthatjuk. Te most hova mész? Kaszás. Nem vagy itt szívesen látott vendég, úgyhogy jó lesz, hogy elmész. Ó, most szegények nagyon szomorúak. Méregzsák is szomorú, jaj, szegény. Na jó, ki az, aki megsimogatja a méregzsákot? Gyere, Dávid. Éhes. Akkor most ne. Előbb vegyem, és akkor utána... Na, hát ilyet nem csinálunk. Ott van a másik kaja. A mai részben akkor csináljuk meg a ruhájukat a szimeknek, mert... Hát igen, ugyebár itt az évszakos dolgokat végül is nem én állítottam be, hanem a Sims is elég furcsán néz ki. Kezdjük a dolgot Danival, és hogyha az öltözködésről van szó, akkor mi véleményetek arról a rúzsról, ami most a számon van, hogy egy kicsit sok, vagy még jó, mert élőben egy picit halványabb, mint a kijelzőn, mert ugye itt föl vannak szerelve a fények, meg egyéb állítgatáson, és nem vagyok benne biztos, úgyhogy kíváncsi vagyok a véleményetekre. Oké, ez talán jó lehet. Meg valami egyszerű farmert választok hozzá. Ez az, így jó is lesz.
Nézzük meg egy picit a fürdőruhását. Szerintem megint nála van egy picit hízva, nem? Ahhoz képest, hogy milyen sokat edzünk vele, be lehet, hogy sokat nyomja be a tortákat, amikor nem figyelek. Ez a nyári ruhája? Hát ez kiábrándító. Ez jó színes. Ez furi. Ezen van egy macska. Melyik legyen a nyári ruházata? Ez micsoda? Hát ez nagyon furcsán néz ki, bármilyen színen szerintem, de mindegy. A rózsaszín. Jó, ez csak lehetne inkább kékben. Ez az. A nadrág az maradhat, meg a cipő is. Talán. Vagy egy papucsot adok rá. Ha már meleg van. Mi ez a papucs? Ez nem tetszik. Valami jobb papucsot. Ez jó lesz. Oké. Okay. Jöhet Dávid, akinél itt hú, furcsa dolgok vannak öltözködésileg. Mondjuk a sapka az maradhatna, csak legyen ilyen, kis bojtos sapka. Hát nem is tudom, mert az ő stílusa az annyira nem passzol. Ez a sapka, nézzük meg feketébe, ezt a verziót. Aha, jó, ez így jó lehet. És vannak itt egybe ruhák? Téli egybe ruhák? Aha. Ebből van valami sötétebb verzió? Hát nem tetszik. Hú, ez de furcsa. Úgy pont ma láttam, hogy lesz egy új kiegészítő, ami ingyenes lesz. És lesz be... Uff. Hát ez furcsán néz ki. Lesz benne valami állás is, állás lehetőség, ami otthonról végezhető. Illetve... Ebből van fekete? Nincs olyan, amikor a kabát fekete? Illetve lesznek benne olyan dolgok, amivel lehet a várost alakítani, illetve a telkedet át lehet alakítani. Nagyon jól nézett ki, de egyelőre még nem jött ki ez az ingyenes frissítés, majd ha kijön, akkor mindenképpen lesz róla egy videó. És gyorsan állítsuk be akkor a nyári ruházatát is. Szerintem ez így teljesen jó a télire, és valami normálisabb nyárit. Én nem tudom, hogy miért aggaszt rá ennyi dolgot így külön. Ez mondjuk jó is lesz, és nadrág ügyileg akár ez jó lehet. Ő milyen vékony amúgy így a többihez képest. Persze rajta dolgoztunk, hogy vékony legyen, úgy érte, hogy elküldtem konditerembe meg ilyenek, de tényleg jó vékony lett. Úgyhogy nála sikeres volt a dolog. És hát itt van Ákos. Hát nem tudom. Ákosnak is azért lehet, hogy egy pici testformálás nem ártana, még hogyha nem is kell nagyon lefogynia. Nála így néz ki a téli szerelés. Szerintem ez így jobb, de nem értem, mi ez a főbevaló. Ez hogy gondolta a Sims? Köszönjük szépen, a főbevalót nem kérjük. Azokat a gyűrűket sem nagyon szeretném én ott látni, mert nem tudom, hogy minek. És kéne egy normálisabb nadrág. Ó, várjunk csak, nézzük csak meg még egyszer itt a felsőket. Ó, lehet, hogy az még jobb lenne neki. Aha, igen, csak az nem tetszik, hogy itt olyan fura egy kicsit a pocia. Szóval azon kéne egy picit szerintem alakítani. Oké. Okay. És egy nadrágot. Ezek a csíkos nadrágok, ezek nem értem, hogy miért jók. Egy ilyen sima nadrág teljesen megteszi. Oké. Okay. Nézzük meg még a nyári szerelését. Hú! Hát színekből nincs hiány, az biztos. Itt a fülbevaló, az megint ott van. Nem tudom, hogy ezt miért gondolta. A Sims, hogy kell neki a fülbevaló mindenáron. Akár lehet. Nem. Ez valahogy nem illik hozzá. Igen. Ez nagyon menőn néz ki így, úgyhogy akkor lehet, hogy így marad. Meg valami papucsot akkor ő is kap. Csak nem ilyen rikító pirosban, hanem barnában, és akkor Ákos is készen van. És még azt nézem meg, hogy akkor mindenkinél mindent beállítottunk, ugye? Nála be van állítva, biztos, ami biztos. Meg esetleg még azt megnézhetnénk, hogy méregzsáknak állítottam-e már be valami nyakörvet, vagy valami ilyesmit.
Szerintem még nem. Úgyhogy akkor méregzsák is kap valami nyakörvet. Ja, de szép ez a kutyus amúgy. Na, milyen színű nyakörvet szeretnél méregzsák? Vagy szeretnél a ruhácskát? Hát ez érdekes. Banánkutya. Méregzsák, lány vagy fiú? Azt mondja... Lány, aha. Akkor... Igazából maradhat rajta. Hát nem tetszett rajta ez a kis ruha, úgyhogy vegyük le róla a ruhát, ez nem tetszett, és kap valami rózsaszín nyakörvet inkább. Teljesen jó, hogy legalább lássam, hogy kislányról van szó. És akkor Mázli is kapjon valamit, ő viszont kaphatna ruhát. Mert olyan kis pici, és biztos fázik ilyenkor télen, ugye? Úgyhogy muszáj vagyok valami ruhát adni rá. Például, hát ez mondjuk olyan, mint egy pizsama. Ez meg... Ez mi ez, egy sárkány? Mázli a sárkány kutya? Teljesen jó. Milyen színű legyen? Ő viszont fiú, igaz? Igen, jó. Akkor legyen kék. Mázli a sárkány kutya. És... Hát ő csak egy cuki kis nyakörvet kapott. Na, ennyi. Ó, még mindig nagyon szomorúak. Méregzsák most teszi meg ugye a kajáját, úgyhogy... Hova szalasz, méregzsák? Azért tetszik neki a hó, de... Csak így rohangál benne, tehát semmi extra dolgot nem látok, amit így azért csinálni, mert ugye most ez a téli időjárás van. Hova rohansz? Én meg akartam simogatni, mert ugye a szimeknek jobb kedvük van akkor, hogyha... Össze-vissza rohangálnak az állatkáink. Állj meg! Állj meg! Ez itt micsoda amúgy? Ez egy hóember kezdemény akart lenni, csak aztán nem épült meg. Na jó, gyerekek, csináljatok valamit most már, mert ez így nem működőképes, hogy csak ott sírdogáltok. Jaj, szegény Stellának milyen rossz kedve van. Szegény Stella. Mivel vidítsalak fel, Stella? Elmész egyet futni, attól jobb kedved lesz? Hát mondtam nektek, Stella már csak ilyen. Múltkor ettünk egy tortát, szomorú, és ilyenkor a futógép a legjobb haver. De mit csinálsz ott? Mit csinálsz ott, Mázli? Hát, nem csinálunk, nem iszunk bele a pocsolyába. Mert azt nem értem a Sims részre, hogy miért nem raknak be egy vizes tálat a kutyának. Ből tudna vizet inni. Hogy náluk ez miért egyértelmű, hogy csak a kaját lehet berakni a tálba, a vizet meg nem. Ó, nagyon rossz kedve van. De nézd valami tévét, jó? Mert ideges vagy. Oké. Okay. Ó. Senki sem szereti őt. De most ezt kitől kérdezni amúgy? Mindegy, mindig is szeretni fogjuk. Dávidnak most már a jó kedve az teljesen fenn van, annak ellenére, hogy elég szomorú még mindig. Most sírdogál, hát ha jobb kedve lesz. És... Ó, úgy látom, hogy Dani kapja a szeretetet. Jó, Dani, menj el! Ja, most épp eszel. Jó, megetted a kajádat. Ennyit ettél, hogy ennyire nem laktál jól vele? Az mi volt akkor? Valami saláta, nem? Ott egy saláta a földön, és méregzsák beleszik a salátába. Elküldöm őket aludni. Mindenki aludjon egyet, mert még mindig hajnali 3 van. Stella, te miért ott aludtál? Pura. Mindenki aludjon egyet. Na jó, te mondjuk ehetsz valamit. Jó, hogy semmi nincs a hűtőben, de nem megoldott a dolgot. Kivetsz egy kis sonkás sajtos szendvicset, az legjobb. Oké. Okay. Ezt meg kellett volna amúgy csinálni a itthon? Hopsz. Mindegy, mert szerintem így is ötöstön. Jaj, szegény méregzsák, ne félj már annyira mindentől. Nem kell félni. Hol vagy, méregzsák? Hol lett?
Kicsit, mint hogy az koszos lenne itt a zuhanyzó, mindegy. Na jó, őt elküldöm inkább a futógépre, mert mondom, legalább ott a pocak részt egy kicsit rendbe kéne hozni. Neki se állt az edzés. Mi? Karácsony van már most? Hát legutóbb volt valami ünnep. Az már akkor odébb volt. Most karácsony van ma. Te akkor át kéne írni a családot. Ha ma van a karácsony. Hova tegyük a fát? Meg az ajándékokat. Olyan pici ez a ház. Hát csak ide a nappaliba kéne valahogy berakni. Esetleg ha ezt a bigyút innen kiveszem, akkor se fér oda? Ide be tudom tenni. Tegyünk le. Ja, ilyenünk van. Olyanunk már van. Ajándékokat rakjunk. Nagy ajándékokat is rakunk. Meg kis ajándékokat is rakunk. Mindenféle ajándék lesz. Jó, akkor viszont lehet, hogy itthon maradunk most karácsonyozni. És akkor nem nyitjuk ki a klinikát se az éttermet. Stellát megkérjük, hogy főzön valamit, illetve áthívjuk akkor a családot. Mindjárt meglátjuk, milyen partit szervezzünk. Lehetne valami beöltözős, akár. Vagy házi buli legyen, vagy... legyen az, hogy most ilyen beöltözős bulit tartunk, úgyhogy hívjunk meg elég sok vendéget. Ugye bár magunkat is meghívjuk. Hú, ele miért van így összeveszve? Lehet, hogy nem bele kellett volna. Mindegy, hívjunk meg egy csomó szimet, akiket itt látok. Főleg olyanokat, akiket ti készítettetek. Oké. Na, őket meghívjuk. Ide hozzánk. De ez nem a mi házunk. Hol van a mi házunk? Ez a mi házunk, igaz? Ó, már jönnek is! Már jönnek is! Ő minek öltözött? Ufónak? Stella, te minek öltöztél? Nem tudom, hogy ez mi akar lenni. Mindegy, Stellát megkérjük, hogy főzzön egy kis csirkét. Nem is, az pulykát. Ki lett láma? Ákos lámának öltözött. Dávid pedig, hát nem is tudom, tudósnak, és Dani pedig medvének. Jaj, de szomorúak szegények most. Hát nagyon jó. Te minek költöztél, pizzásnak? Méregzsák már mutatja a formáját királynak. Kicsi a házunk, az a helyzet, és nagyon sokan jöttek most ide. Stella? Nem látom, hogy készülne az a menü. Hát ezt el kéne készíteni. Aztán... ez mi volt? A dekoráció az megvan. És beszélgetni kéne a családdal. Akkor gyere, Dani, beszélgess mondjuk Dáviddal, és... az ünnepekről kéne beszélgetni vele. De valami jót kéne mondani. Osszuk meg vele a karácsony szellemét. Hát ez kíváncsi vagyok. Ez pont elég szomorúak. Tamara amúgy hol van? Mert őt is áthívtam. Na most ezt egy fogalmam sincs, hogy ki kicsoda. Ez ki? Ez Ákos. Ez ki? Krisztina. Ó! Valami titkos ügynöknek öltözött. Á, itt van Tamara! Ő is titkos ügynöknek öltözött.
Mi történik ott? Mi történik? Ez mi volt? Kivel veszett össze ott? Nem tud bejönni szegény az ajtón. Mindjárt készen van az ünnepi ebéd. Úgyhogy majd jöhetek ebédelni. Ó, itt van Rex is, aki úgy dönt, hogy inkább elmegy egyet fürdőzni, mert hideg van. Bár most be van kapcsolva a melegítés, szóval... Elvileg itt benn már nem fázhatnak. Ezek hova mennek? Majdnem elesett a hóban! Akkora a hó kint, hogy nem tudnak rendesen mozogni. De miért mennek ki folyamatosan? Készen van az ünnepi ebéd. Tamara itt kinyúlt a hóban. Gyerekek, gyertek be, hogyha ekkora nagy a hó esés, akkor miért szórakoztok odakint? Most komolyan? De most ez... De most ezt miért csinálják? Folyamat itt elesnek a hóba, de most ez mi ez a vándorlás, hogy össze-vissza mennek? Miért zsák meg kijön boldogan rohangálni? A kajáért jöttek! A kajáért jöttek, csak valamiért ezt az ajtót használják, és nem ezt itt. Ki tudja, hogy miért gondolják, hogy jobb kimenni a hóesésbe. Alig bír mozogni benne, olyan nagy a hó. Na jó, hát mindegy. Jó, úgy látom, hogy mindenki vett magának kaját. Az rendben lesz. És... vagyis nem is tudom, Dani, vettél te magadnak kaját? Te nem? Neked nem lesz kész akkor a küldetés, majd lefogyasztalak, csak egyél, jó? Igen, tehetél? Vagy eszel? Nem, ő se. Akkor ráadásul ő éhes is. Próbáljunk már meg itt átmenni, és nem körbe... Körbe mennek, csak azért is körbe mennek. Gyerünk! Elértek odáig! Komolyan mondom, nem hiszlek el titeket. Ki kéne nyitni az ajándékokat majd. Valakinek el kéne mennie... Dávidnak el kéne mennie vécére. Neki ez nincs is. Neki az nem fontos, mert ő tinédzser. Akkor nem is kellett volna annyira azt a kaját megenni. Mindegy, hagyd ott a kaját, mert csak elrontod vele a hasadat. Elég volt belőle. Vagy... Majd jó lesz a kutyának, ide lerakom. Megeszi vajon? Kíváncsi vagyok, hogy észreveszi a kutya. Mind elfogyott! Az egész menü, amit főztem, elfogyott. Persze sok embert hívtam, úgyhogy ez előfordulhat. Méregzsák, nem veszed észre, hogy ide raktam neked a kaját? Vagy lehet, hogy te már olyan okos kutya vagy, hogy azt nem is eszed meg? Mondjuk nem ártani itt ezt megjavítani. Jó, nála megvolt ez, és mit kell még itt csinálni? Neki is beszélgetni kéne a családdal. Na méregzsák, megtalálod a kaját, vagy nem? Ott van melletted! Ott van melletted a kaja. Jó, mindegy, hagyjuk akkor. Mennyi tányér van itt most. Ezeket kihajgálom. Mindenki nyisson egy ajándékot, jó? Mindenki. Lehet úgy, hogy mindenki nyit egy ajándékot? Egy nagy ajándékot. Kíváncsiak, mi van benne. Már megint körbe mennek érte. Te mit kaptál? Nem tudjuk meg. Mit kaptál? Ki tudja. Mi van? Nem nyitjátok ki? Érek zsák, kim van a kaja? Maci elmezőn keresztüli puszi. Jó, érdekes volt. Neki nem tetszik az ajánlás. Oh!
Levágta a földre az ajándékot. Nem tetszett neki. Lássuk, neki tetszik az ajándék? Én Danielkat nem nagyon láttam, hogy nyitottak volna ajándékot. Nyiss el egy ajándékot, Dani. Mi van, olyan pipa, hogy izé felborította a kukát? Nem volt jó az ajándéka? Örülni kellene annak, hogy egyáltalán kaptok ajándékot, nem pedig finnyáskodni. Nem idegeskedni, bizony, tovább még te is. Meg is érdemled! Kiborítod a kukát, aztán meg segre esel. Hát meg is érdemled. Na. Kell itt borogatni neked a kukát. Na jól van, viszont ennek a résznek itt is lenne a vége, és innen fogjuk folytatni. A következő részben akkor valószínűleg találkozni fogunk a Mikulással, mert ugye még az is itt a feladat. Úgyhogy, hát kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz a Mikulás. Kíváncsi vagyok, hogy ugyanolyan lesz-e, mint a 100 kísérlet kihívásban, ahol már találkoztunk vele, vagy egy másik szín lesz. Úgyhogy, hát meglátjuk majd a következő részben. Minden esetre remélem, hogy tetszett nektek ez a rész. Ha igen, akkor dobjatok egy lájkot. Ha szeretitek, amit csinálok, akkor ne felejtsetek el feliratkozni, és legközelebb találkozunk. Sziasztok!